Ich will meine Seele tauchen in den Kelch der Lilie hinein. Die Lilie soll klingend tauchen, ein Lied von der Liebsten mein. Das Lied soll schauen und beben wie der Kuss von ihrem Mund, den sie mir einst gegeben. Kedves közönségünk, nagyon sok szeretettel köszöntöm Önöket mai hangversenyünkön. Remélem, hogy egy nagyon szép estében lesz részük. Engedjék meg, hogy egy névvel még gazdagítsam a ma este szereplőinek névsorát, mégpedig Verboli Renátáival, aki a Magyar Rádió gyermekkórusából a szólót fogja énekelni Honegger művében. Ezen kívül még egy pár percig engedjék meg, hogy a koncert előtt raboljuk idejüket. Egy örömteli esemény történt ma is. Énekkarunk, a Nemzeti Énekkar is megválasztotta az év művészét. Engedjék meg, hogy színpadra szólítsam a Nemzeti Énekkar karigazgatóját, Antal Mátyást, aki majd ezt a díjat át fogja adni. Jó estét kívánok, kedves közönségünk! Több évtizeden hagyomány Magyarországon, hogy október 1-ének a Zene Világnapjának tiszteletére minden magyar hivatásos zenekar és énekkar tagsága titkos szavazással megválasztja az év hangszeres muzsikusát, illetve az év énekesét. A Nemzeti Énekkar szavazása alapján az idén Bolyos Csaba, kitűnő baritonista kollégánk lesz az év énekese. Beszólítanám őt. Még annyit hozzátennék, hogy Bolyos Csaba, a Nemzeti Énekkar alapító tagja, kiváló muzsikus, nagyműveltségű irodalmi és történelmi ismeretekkel rendelkezik, és mellesleg 5 gyermek boldog édesapja. Köszönöm szépen!